Jó reggel, csótány ébresztő föl. Felemeled a hólyag seggedet, bevonszolod a nagy testedet a fürdőszobába, lefürdesz, a sok retket szutykot le kell magadról engedni, kimászol a nagy orbitális testeddel a kádból, a tantesteddel, megtörölközöl, a szádat higiénia alapján jól megdörzsölöd, Colgate-ot ajánlani tudom, azután kipingálod a pofádat, azt a lópofádat, megfogod, bekapsz egy mentoszt, felveszed a hátizsákot a hátadra, és spiccelsz az iskolába. Mert kutyavilág jön rád, hanem nem erre az ébresztőre kelsz. Úgy mondom neked, kárhozottra vagy ítélve. Szeptember, iskola, neked luxus, babám, luxus. Szóval felkelsz, elvégzed a szükséges dolgokat, a tehén testedet megemeled, és indulsz. Mert nem lesz belőled semmi, csak egy földön futó. Értetted? Ennyi, babám. Lehet érezni az iskolát.